Good evening to everyone. Mindenkinek jó estét. This evening, Ma este azt nézzük meg, hogy hogyan tudjuk megtartani a belső csendünket. so this is the fourth in the series on silence. Ez a negyedik alkalom találkozunk a csend témakörében. So some of you were here during last week and you heard the first ones. Néhányatok itt volt az első héten, és hallottátok az első három témát. The thing that disturbs the inner silence is actually fear. So I want to look at the whole subject of fear as an obstacle to silence. Az a dolog, ami megzavarja a belső csendünket, ez a félelem, ezért ma erről szeretnék egy kicsit részletesebben beszélni. And in a way it's a very topical subject because of recent events that have been taking place in France. Ma ez egy nagyon időszerű téma, ha az eseményeket nézzük például, amik Franciaországban történtek. These events are, I think, significant because it has created a change in international policy. Azt gondolom, hogy ezek az események nagyon jelentőségteljesek, mert a nemzetközi politikai életben változásokat hoznak. So when people are afraid, they have a tendency to give up their power. Amikor az emberek félnek, akkor az a tendencia, hogy feladják az erőiket. And that is a very bad idea. És ez nem egy jó ötlet. So we need to take a look at if I am in a circumstance which could produce fear, how will I remain fearless? Ha meg kell nézni, hogy egy olyan körülményben vagyok, ami félelmet produkálhat, akkor hogyan tudom megőrizni a félelemmentességemet? So fear is something that can be generated quite suddenly and easily. A félelem egy olyan dolog, ami nagyon könnyedén és nagyon hirtelen generálódik. The human soul, all of us are human souls, and the human soul perceives everything through the sense organs. Az emberi lélek, már pedig mindannyian azok vagyunk, mindent az érzékszerveink keresztül érzékel. So the soul is the one who stabilizes in inner silence. A lélek az, ami stabilizálja önmagát a belső csendben. And part of that process involves developing and cultivating the ability to be detached from sense perception. És ennek a folyamatnak a része, hogy elszakadottá váljunk az érzékszerveink érzékelésétől. And this is because the mind is very influenced by perception. Ez azért van, mert a tudatot nagy mértékben befolyásolja az, amit érzékelünk. So there is inner perception and outer perception. Vannak belső és külső érzékeléseink. And most people are a little underdeveloped in terms of inner perception. A legtöbb ember alul képzett a saját belső érzékelésének a megértésében. So there are some people in the world who are really focused on the external world. Vannak emberek, akik nagyon a külső dolgok, a külső világra fókuszálnak. And when you learn about spirituality and you practice meditation, it is a system for pulling back from the external world and cultivating the inner world. Amikor elkezdünk szellemiséggel foglalkozni, meditációt tanulunk, akkor a folyamat azzal kezdődik, hogy a figyelmünket a külsőből a belső felé irányítjuk.
And so the contrast of these two worlds is reflected in the idea of materialism as compared with spirituality. Ezt a két dolgot összehasonlítva az egyik, amikor az anyagi világgal foglalkozunk, a másik pedig a szellemiség. So if you have a soul who is focused internally, then that soul is much more in contact with itself. Az a lélek, aki befele fordul, az egyre jobban kapcsolatba kerül a belső énjével. So then when the soul is focused externally, then the soul is disconnected with itself. De amikor a lélek kifele fordul, akkor megszakad ez a belső énjével való kapcsolat. So in this state of disconnectedness, the soul is very much in a situation that we might even call slavery. Amikor a léleknek a kapcsolata önmagával megszakad, akkor egy olyan szituációba kerül, amit nevezhetünk akár rabszolgaságnak is. For example, a materialist person is also very focused on possessions. Például egy anyagias személy nagyon nagy mértékben a tulajdonára irányítja a figyelmét. And then you have to ask yourself the question, am I the owner of my possessions, or do the possessions own me? Meg kell kérdezni ilyenkor önmagunktól, hogy vajon én a tulajdonaimnak az tulajdonosa vagyok, vagy pedig a tulajdonaim uralnak engem. So the more a person is externalized, the more a person is in that feeling of being an owner or a possessor, the more that soul is not their own master. Az a lélek, aki kifele fordul, nagyon anyagias, úgy gondolja, hogy minden dolognak ő a tulajdonosa, és nem tud így önmaga mestere lenni. And so this is why it makes a person very easy to manipulate. Ezért van az, hogy egy ilyen személyt aztán nagyon könnyű manipulálni. And so then you don't like that idea. És amikor ez történik, hogy manipulálnak, az nem tetszik. You want to be the master. Mesterek akarunk lenni. So the more the soul is disconnected from the perceptions, the more the soul is a master. Egy lélek minél elszakadottabb az érzékelésektől, annál inkább tud önmaga mesterévé válni. So disconnection doesn't mean that you are out of contact with the material world. Tehát az elszakadás, az érzékeléstől nem azt jelenti, hogy teljesen elszakadunk a külvilágtól. But it means that you can connect when you want and disconnect when you want. De ez azt jelenti, hogy össze tudunk kapcsolódni a külvilággal, amikor úgy akarjuk, és el tudunk attól szakadni, amikor úgy akarjuk. So in the scenario that we have at this time, what we're seeing is the reaction of the people and the governments to a terrorist event. Tehát most például láthatjuk, hogy milyen az emberek vagy a kormányoknak a reakciója egy ilyen esettel, ami most történt, tehát a terrorizmussal szemben. And so the idea of a terrorist event is to make everybody terrified. Tehát egy terrorista eseménynek a célja az, hogy mindenkit megfélelmítsen. And so people get quite easily terrified. Az emberek nagyon-nagyon könnyedén félelembe esnek. And so then the experience of fear comes up very immediately. És ezért a félelemnek az érzése nagyon gyorsan és hirtelen felmerül. And the thought is, what if they shoot me? És felmerül a kérdés, hogy mi van akkor, hogyha engem lőnek le?
And what happens is it raises irrational thoughts. És ennek az eredményeképpen irracionális gondolatok merülnek fel az énben. And fear is very connected with irrational thinking. A félelem nagyon nagy mértékben összekapcsolódik az irracionális gondolkodással. And so we have to really see on the inside of the self, do I maintain the state of being rational all the time? Ezért meg kell nézni önmagunkban, hogy képesek vagyunk erre, hogy állandóan fenntartsuk a racionális gondolkodás állapotát. So people get afraid of death and afraid of shock and afraid of pain. Az emberek félnek a haláltól, a sokktól, vagy éppen a fájdalomtól. And so when there is that fear, it causes a person to be very away from their calm. Amikor valaki egy ilyen félelemben van, akkor nagyon messze kerül a nyugalmától. And so what we're trying to do in this series is to investigate this inner calm, inner silence under any circumstances. Amit megpróbálunk ebben a sorozatban feltárni, hogy hogyan lehet megőrizni a belső csendet, a belső nyugalmat. And we also see that there is a relationship with karma. Aztán láthatjuk, hogy ennek a dolognak van egy kapcsolata a karmával is. So karma means action, and then there is karmic accounts. So the bondage of karma between yourself and someone. A karma az cselekedetet jelent, és ennek következménye lehet egy karmikus számla, ami az eseményekkel vagy személyekkel köt minket össze. So in the materialist paradigm, you see that events occur randomly. Láthatjuk, hogy teljesen véletlenszerűen történnek az események az anyagi világunkban. Whereas in the paradigm of spirituality, nothing is random. Everything is cause and effect. Míg a szellemiségben tudjuk, hogy semmi nem véletlenszerű, hanem minden az okokozatnak az eredménye. So when there is a question of cause and effect, it enables you to become much more rational. Ha valaki ezt megérti, tehát az okozatnak a folytonosságát, akkor sokkal racionálisabban fog látni dolgokat. People experience fear more when they are alone. Az emberek sokkal inkább félnek, ha egyedül vannak, ha magányosak. And so when you practice meditation, you practice spirituality, you also practice being alone. Ugyanakkor, amikor meditálunk, amikor meditációt gyakorlunk, akkor ezt egyedül tesszük, ugye magányosan tesszük, tehát azt gyakoroljuk. And when people are alone, sometimes they feel anxious. És amikor az emberek egyedül vannak, akkor néha idegességet éreznek, szorongást. And then that anxiety turns into fear quite quickly. És ez a fajta idegesség vagy szorongás, ez nagyon könnyedén félelemmé alakul át. Because it stimulates the imagination. Mert ez a dolog elkezdi stimulálni a képzelőerőnket. So someone is alone in a building in the night time. Any noise could be something very dangerous. Valaki egyedül van egy épületben, éjszaka, valami zajt hall, és azt gondolja, hogy ez egy veszélyes dolog. And you know, if you have an animal, a dog or a cat, they will immediately notice if there's any kind of unusual noise. Ugye egy állat, egy macska vagy egy kutya rögtön felismer, hogyha valamilyen szokatlan zajt hall. But they don't get anxious. De ők nem lesznek idegesek ettől. Right?
But they will let you know, oh, there's this noise, this noise, this noise. Ugyanakkor tudatják velünk, hogy valami furcsa zajt hallottak. But I think they can interpret it quite well. Ők ezt nagyon jól tudják értelmezni. But people are not so good at interpreting De az unusual emberek ennek sounds. az értelmezésében nem igazán jók, tehát hogyha szokatlan, furcsa zajokat hallanak. So the person who is fearful will imagine and create fearful feelings when there is such noises. Tehát egy személy, akit félelemmel teli, ezekre a hangokra még félelemmel telibé válik, tehát teremti magában a félelmet. And part of it is because the person is, most people are disconnected from their inner self. És ez azért van, mert a legtöbb személy elszakadott a saját belső énjétől. But I think actually, this is just my opinion, animals are much more connected with their inner selves than people. Neki az a véleménye, hogy az állatok sokkal jobban össze vannak kapcsolódva a saját belső énjükkel, mint mi emberek jelen pillanatban. And so they have less mental disturbance. Tehát sokkal kevésbé, mentálisan sokkal kevésbé zavartak, mint mi emberek. So what we have to do is become very sure about certain things concerning our inner self and our actual self. Tehát ezért nagyon fontos, hogy önmagunkkal, a belső énünkkel kapcsolatban biztosak legyünk. And one thing is to really say to the self, I'm not in danger unless it's really clear that I am in danger. Ezért a legjobb, ha azt mondjuk önmagunknak, hogy nem vagyok semmilyen veszélyben, ha csak tényleg nem vagyunk valamilyen veszélyben. Now, a person who pays attention on their karma, they can do this more easily than someone who actually does more negative karma. Az, aki tisztában van a karmával, általában ezt könnyedén meg tudja tenni, tehát amit az előbb mondott, mint az, aki viszont sok negatív karmát követel. And so one of the important practices for maintaining inner calm is to practice and to observe what is the quality of my thoughts, my words, my actions. Ahhoz, hogy fenntartsuk a belső nyugalmunkat, nagyon fontos, hogy megfigyeljük a gondolataink, a szavaink és a tetteink minőségét, milyen minőségűek voltak. And anyway, this practice of observing, that causes a person to be more internally oriented. És ahhoz, hogy ezt a megfigyelést el tudjuk végezni, ez azt kívánja, hogy a személy még inkább befele fordult legyen. People who are externally oriented and materialist-minded, they are unaware of what's happening in their thoughts. Azok, akik kifele fordultak, akik nagyon materialista gondolkodásúak, nincsenek tisztában azzal, hogy milyen jellegű gondolataik vannak. The mind is very subtle and fast-moving. A tudat az nagyon szubtilis és nagyon gyors a mozgása. And the mind is very connected to the sense perceptions. És a tudat nagyon nagy mértékben összekapcsolódik az érzékszerveken keresztül kapott érzékelésekkel. So the mind operates very much on the basis of association. Ezért a tudat nagyon nagy mértékben az asszociációkon dolgozik. So at this time, during these days, many people, they are looking at the media. Manapság, most ezek a történések megtörténtek, mindenki a médiát nézi. And so what this is creating is an association, a set of associations where there's, life is more dangerous than it was last week.
És ebből kifolyólag az emberek most azt a következtetést vonják le, hogy az élet sokkal veszélyesebb most, mint egy héttel ezelőtt. I used to work in news, so I know a little bit about it. Tehát ő korábban híradónál dolgozott, médiánál, és ezért tudja, hogy ezek a dolgok hogyan működnek. So news is something that grabs people's attention. Tehát a hírek olyan dolog, ami elkapja az emberek figyelmét, leköti a figyelmét. Because the news media wants the people to watch the TV or to buy the newspaper. Ugye mit akar a híradó vagy a hírforrás, hogy mindenki azt nézze, vagy éppen vásárolja meg azt a újságot, ami benne vannak ezek a hírek. So whenever there is an event like this, it becomes magnified through the media. Amikor egy ilyen esemény történik, akkor a média ezeket az eseményeket még jobban felnagyítja. And many people who see opportunities for themselves will use the event for their purposes. És vannak emberek, akik kifejezetten a saját célukra használják ezeket az eseményeket. And it involves making people fearful. És ennek az eredménye az, hogy az emberek még inkább félelemmel telivé válnak. And it's very influential. És nagyon-nagyon nagy a hatása ezeknek a dolgoknak. The psychologists know very well how to influence people. A pszichológusok nagyon jól tudják, hogy hogyan befolyásolják az embereket. And so the advertising industry uses them to get people to buy products. A hirdetők, akik ebben az iparában dolgoznak, pszichológusokat alkalmaznak, hogy hogyan tudják még jobban befolyásolni az embereket. And media is also having a product. És hát a média is olyan, mint egy termék. And the product is information with extra embroidery. És ez a termék olyan, mint az információ, miközben ki van hímezve extra hímzésekkel. So sometimes people call it infotainment. Néha ezt az emberek Infotainment, like entertainment, but... Aha, tehát, hát ezt magyarul nem tudom, hogy lehet jól lefordítani. Tehát nem szórakozás, hanem info-szórakozás, igen, az információval való szórakozás. Now, the thing which can influence you very much or hold your attention very much is films. És aztán ott van, ami különösen nagyon le tudja kötni a figyelmünket, és nagy mértékben befolyásol, az a filmek. So they will make music to amplify the idea. Tehát a zene, ami szintén ezt erősíti. And they will repeat something that will create palpitations in your heart. És aztán dolgokat ismételnek szándékosan, ami a szívünk verését azt erősíti. And in this way your mind is trained to come under the influence of these things. És ezáltal a tudat arra van trenírozva, hogy minél inkább az ilyen dolgoknak a befolyása alá kerüljön. And then they will interview people. És aztán interjút készítenek az emberekről. And they will not interview calm people, they will only interview disturbed people. És általában az interjú alany az egy ideges ember, nem pedig egy nyugodt, békés ember. They will not interview people who are detached and non-emotional. Tehát nem olyanokat interjúvolnak meg, akik elszagadottak, érzelmileg teljesen függetlenek. So in that way, people are pulled into this state of being influenced and ready to give up their power. Így az emberek
belekerülnek ebbe az állapotba, és készek arra, hogy teljesen átadják a saját erőiket. And then this thing plays over again and again in the mind. És ezek a dolgok újból és újból lejátszódnak a tudatban. So we have to be a little bit careful about these things. Tehát egy kicsit óvatosnak kell lennünk ezekkel a dolgokkal. And why this is so successful is because the ability of most people to be detached is very weak. Miért sikeresek ezek a vállalkozások? Azért, mert a legtöbb ember gyenge az elszakadottság állapotában, tehát hogy független legyen valóta. So the only way that you can actually keep calm inside is when you also keep detached. Tehát a módszer, hogy megőrizzük a belső nyugalmunkat, hogy fenntartjuk a függetlenség állapotát. And in the world around us, there's very little encouragement for that. De a világban, ami itt van körülöttünk, nagyon kevés bátorítást kapunk arra, hogy ezt meg tudjuk tenni. So this is why we have to educate ourselves, train ourselves, prepare ourselves in an environment which doesn't want that. Tehát ezért van az, hogy oktatni, trenírozni kell önmagunkat egy olyan közegben, ami igazán nem erre biztat. So what the media is telling, one thing happened over here, it means it will happen again everywhere. Amit a média mond, hogy ami itt történt, ez bárhol, bármikor megtörténhet. Which may or may not be true. Ami lehet, hogy igaz, de lehet, hogy nem igaz. But people are expecting. De az emberek most azt várják, hogy ez megtörténjen. And so that's an invocation of trouble. És ez pedig a problémák meghívása. There is a story of the very ancient times. Van egy történet még a nagyon ősi időkből. I don't know if here in Hungary you know about the magician called Merlin. Hogy ismerjük-e a Merlint, a mágust. Yeah. And so in England they talk about a time when there was magic and then it stopped. Angliában beszélnek egy olyan időszakra, amikor létezett a varázslat, aztán az abban maradt. And the way they stopped the magic is by ignoring it. És hogyan állították meg a varázslatot, hogy egyszerűen nem vettek róla tudomást. So that is a very powerful mechanism. Ez egy nagyon erőteljes mechanizmus. So when you give a lot of attention to something in your mind, you give it life. Amikor a tudaton keresztül nagy figyelmet fordítunk egy dologra, azáltal azt a dolgot életben tartjuk. But when you are detached from it, then you actually do not sustain it. It doesn't get life. De amikor elszakadunk attól a dologtól, függetlenné válunk, akkor nem adunk az élet fenntartásához energiát. And so this is a very important piece of information for us. Tehát ez egy nagyon fontos információ. So first of all, we have to look at our karma individually. Először is meg kell nézni a saját karmánkat. Milyen a karmánk? So think about yourself during today. What have you been doing today? Tehát nézzétek meg önmagatokat, mit csináltatok meg. So your mind is in a way like a camera and it makes a film of your whole day. A tudat olyan, mint egy kamera, ami az egész napunkról elkészíti a felvételt. So when you remember your day, it's like you press the replay button and you replay your film of today.
Így amikor emlékezünk a napunkra, a napi eseményekre, akkor olyan, mintha megnyomnánk az ismétlő gombot, és leismételnénk az eseményeket. So if you can remember when you woke up this morning from sleep. Emlékezünk arra, hogy mikor ébredtünk fel ma reggel az alvásunkból. So you can call that the beginning of your film. I woke up. Mondhatjuk azt, hogy igen, ez volt a filmnem kezdete, az ébredés. So what do you do when you wake up? Different people do different things. Mit teszünk, amikor felébredünk? Különböző emberek különböző dolgokat tesznek. For us who practice Raja Yoga, the first thing we do is we go and meditate. Mi, akik Raja Jogát gyakorlunk, az első dolog, amit teszünk, hogy leülünk meditálni. That means you come into the day very slowly. Ez azt jelenti, hogy nagyon lassan lépünk be a napi cselekvésekbe, eseményekbe. Which means you wake up very early so that you can be in time for the regular day slowly. Ami azt jelenti, hogy lassan lépünk be az eseményekbe, tehát sokkal korábban kelünk fel. When you are asleep, you're actually detached from your body. Amikor alszunk, akkor elszakadottá válunk a testünktől. And when you wake up, it means you reconnect with your body. És amikor fölébredt, sorry, once again, please. When you wake up, yeah, you connect with your és body. amikor éber állapotban vagyunk, akkor viszont összekapcsolódunk a testünkkel. And so if you wake up slowly and meditate, then you're connecting with your body very slowly, not abruptly. Tehát amikor úgy ébredünk fel, hogy ez lassan történik, akkor lassú a testtel való összekapcsolódás is. So when you wake up slowly, it means you stay connected with your inner world. Tehát, hogyha lassan ébredünk fel, akkor tovább vagyunk kapcsolatban a belső világunkkal. And when you meditate, it means that you can explore your inner world and cultivate your inner world. És amikor meditálunk, akkor fel tudjuk tárni a belső világunkat, azt még jobban tudjuk kultiválni, tehát művelni. And then you can also, what we do is take light from beyond, take light into yourself during that meditation. És közben vesszük a fényt, vesszük a felsőt, tehát a forrástól a fényt. So this then gives you energy, internal energy for the day. És ez ad belső energiát a nap további részéhez. And it also keeps you aware that there's always these two worlds, the inner world and the outer world. És ezáltal, tehát, hogy ezt tesszük, még inkább annak a tudatában maradunk, hogy van a belső világunk és van a külvilág. So then you will get ready for the day, you will take your bath, you will get dressed, you will do all your personal things. És így felkészülünk a napra, megfürdünk, elkészülünk, stb. And then you will have your breakfast. Aztán megreggelizünk. And also when we eat, we like to eat quite, in an internalized state. És amikor eszünk, akkor is befele fordult állapotban eszünk. So think about it. How did you eat today? Tehát gondolkozzatok el ezen, hogy ma hogyan ettetek. Did you eat alone? Did you eat with someone? Did you watch television while eating? Hogyan ettetek? Egyedül ettetek, valakivel ettetek, vagy közben tévét néztetek? Most people these days, they eat in a non-peaceful way. A legtöbb ember manapság nem béketeljes állapotban étkezik. And this is why people have problems with their digestion, their weight and so on. És ezért van az, hogy nagyon sok embernek problémája van az emésztéssel, vagy a súlyával.
So, ask yourself, how was my karma of eating? Tehát kérdezzétek meg önmagatoktól, hogy milyen volt ma a karmám az étkezés idején. Did I eat peacefully, lovefully, or was I unaware of taking my food? Békésen ettem, szeretetteljesen ettem, vagy nem is voltam tudatában annak, hogy mit eszem. And then probably you went out somewhere. És valahova kimentetek, tehát kinétkeztetek. You go to work, or you go shopping, or something. Elmentetek esetleg a munkába, vagy vásárolni. So you're starting to be interactive with people, and how do you feel at that time? És amikor kapcsolatba kerültetek emberekkel, akkor hogyan éreztétek önmagatokat? Milyen érzés volt? Now, in the world today, mostly people are under stress. Manapság az emberek stresszben vannak. And the stress is connected with the things that happen in your active day. És a stressz összekapcsolódik azzal, amit folytatunk az aktív napi tevékenységeinkben. So look at yourself and see, how was I functioning in my active day? Ezért nézzétek meg és vizsgáljátok meg, hogy hogyan működtetek az aktív tevékenységek alatt. And then observe your day and see, did you make any mistake anywhere? És nézzétek meg, figyeljétek meg, hogy követetek-e bármilyen hibát a nap folyamán. Because there's always opportunity to make mistake. Mindig van lehetőség arra, hogy hibát kövessünk el. Could be a small mistake or a big mistake. Lehet ez egy kis hiba, egy nagy hiba. Or somebody else makes a mistake which affects you. Vagy valaki más követel egy hibát, ami hatással van ránk. And then you see, how do you react to that? És akkor meg lehet nézni, hogy ebben a helyzetben hogyan reagálunk arra a dologra. You know, and like that, different scenes in your day, and finally, here you are, here. És aztán tehát különböző jelentek voltak a nap folyamán, és végül itt vagyunk, itt ülünk. And this is towards the end of the day now. Ez most a nap vége fele van. And when you leave here, you'll go out and you'll go home, or you may go and eat or something. És akkor innen elmentek, akkor vagy hazamentek, vagy valami máshova mentek. You may meet some people, you may be with your family, different things. Tehát különböző dolgokat tehetünk, barátokkal találkozunk, a családdal vagyunk együtt, vagy bármi más. So now your day is like a strip, a film strip. A napunk olyan, mint egy filmfelvétel, filmszalagon. And every day is very similar to every other day. És minden napunk nagyon hasonló az előző naphoz. So if you look at one day, it's like looking at your life. Tehát megnézni egyetlen egy napunkat olyan, mint hogyha megnéznék a teljes életünket. So then you can start to see, you know, the trend of your life. És hogyha ezt megnézzük, akkor láthatjuk, hogy milyen trendet követ a mi életünk. Of course there's variation in the days, but in a general way, one day is like your life. Persze van variáció a napi tevékenységben, de mégis alapvetően egy trendet követ az életünk. So, in one day, you have to see how your karma is good, ordinary, negative, waste of time, boring, what? Tehát a napi tevékenységben meg kell nézni, milyen a tevékenység negatív, unalmas, egyhangú, hosszú, haszontalan. So whatever you do, whether it's a thought or words or actions, we call it seeds. Bármi legyen is az, egy gondolat, egy szó vagy egy cselekedet, azt mondjuk, hogy mindez egy mag. And then of course those seeds grow and they produce fruit which you have to eat. És persze ezek a magok elkezdenek növekedni, és aztán meghozzák a gyümölcsüket. So this is why we examine a day.
every day. We look at today. Így vizsgáljuk meg a napot, hogy mit látunk a napi tevékenységeinkben. Because then you can see, where am I going with my life? Láthatjuk, hogy merre haladok az életemmel. Then the question arises, where do you want to go? Aztán föltehetjük a kérdést önmagunknak, hova akarok eljutni. So if we're looking at the subject of inner calm, that's because inner calm is a desirable destination of the self. És ha megnézzük a belső nyugalom kérdését, ez egy belső vágya az én számára. Because the more you have inner calm, as much as you have that much you have inner power. Minél nagyobb belső nyugalommal rendelkezünk, annál nagyobb a belső erőnk. And when there's inner power and you experience something that wants to make you afraid, you have much more choice. És hogyha megvan ez a belső erő, akkor sokkal inkább tudunk szembenézni azzal, ami történik, ahol nincsen más választásunk. You can decide very consciously, will I come under this influence or not? Nagyon tudatosan eldönthetjük, hogy annak a dolognak a befolyása alá kerüljünk, vagy nem. So the aim of the influence is to pull everyone into itself. A befolyásnak a célja, hogy mindenkit arra fele húzzon. I'll give you an example of a cinema where there's a fire. Mondanék egy példát erre vonatkozólag. Például van egy film, ahol tűz van. Hát a cinema, you mean film? Yeah, the cinema where you go to watch the film. Yeah, I know. And so in the cinema there's some doors to go out. Oh, I see, okay. Tehát hogy azt hittem, a filmben mondja. Oké, tehát a moziban tűzült ki, különböző ajtók vannak, ahol ki lehet menni a moziból. And usually what happens in that situation is everybody gets in panic. Ugye mi történik egy ilyen szituációban? Mindenki pánikba esik. And they may get crushed or they may have injuries or something because of the panic, not because of the fire. Ja, történik, hogy a pánik miatt emberek megsérülnek, vagy agyonnyomják, agyontapossák egymást, és ez nem a tűz miatt történik, hanem a pánik miatt. So panic is such a thing, one person panics, is very contagious, everybody else starts panicking. Tehát egyetlen egy személynek a pánikja olyan járványszerű, hogy mindenki más is pánikba esik. Then everybody starts running. If one person runs, everybody runs. És elkezdenek az emberek rohanni, az egyik elkezd futni, és a többi rohan utána. Or they scream. Vagy elkezdenek kiabálni. So that means you are out of control. Ez azt jelenti, hogy teljesen kontrollálatlan a cselekedetünk. So this is a very dangerous state to have. Ez egy nagyon veszélyes állapot, amivel belekerülhetünk. So someone who's practicing inner calm, they have this possibility to choose, will I get caught up or not? De aki belső nyugalommal rendelkezik, annak van lehetősége, hogy válasszon, akarom ezt, hogy belekerüljek ebbe a dologba, vagy nem. So we have to have a warm heart and a cool head. Ezért azt mondjuk, hogy legyen higgadt a fej, de legyen meleg a szív. And then we're able to actually adjust our life in such a way that always it is going well. És ezáltal tudjuk az életünket, vagy alkalmazkodni az életünkhöz úgy, hogy tudjuk, hogy merre kell mennünk. So even in these circumstances of terror situations, if you analyze them, who is damaged maximum?
Egy ilyen eseményben például most történt, egy ilyen terroreseménynél, ki az, aki a leginkább megsérül? Is people who act in a rash way. Azok, akik rohanva cselekednek. So if you're very, very cool, your vibration and that vibration, they don't connect. Amikor viszont higgadtak vagyunk, akkor azok a vibrációk, amiket egy higgadt ember teremt, nem találkozik egy olyannak a vibrációja, valaki rohanva csinálja a dolgait. And because of that, that thing goes around you, not at you. És ezért ezek a dolgok nem tudnak minket megérinteni, tehát aki higgadt marad, hanem ott van körülöttünk az a dolog, de nem tud megérinteni. Nem kapcsolódik a két rezgés. So just in a very practical way, to be detached, to be calm, means that you have a very good chance nothing will happen. Tehát ezért, ha valaki higgad, ha valaki nyugodt, akkor megvan annak a valószínűsége, hogy semmilyen dolog nem fog vele, tehát ilyen negatív dolog történni vele. So your inner calm radiates into the atmosphere and creates its own atmosphere. Ez a belső nyugalom az, ami szerte áramlik az atmoszférában, és megteremti a maga atmoszféráját. And events can take place only if the atmosphere allows it. Az események csak akkor tudnak bekövetkezni, hogyha az atmoszféra ezt megengedi. So this is a very important aspect of our practice, is to create the atmosphere so that you have full command of all your faculties all the time. And then if something dangerous is coming, you will feel it in advance, sometime in advance. Tehát ezért nagyon fontos, hogy itt az a gyakorlat, hogy olyan atmoszférát teremtsünk, hogy érezzük, ha valamilyen veszélyes dolog közeledik, és ezt sokszor előre meg lehet érezni, hogy valami veszély van. And then it means that you decide what's going to happen. És ez azt is jelenti, hogy mi döntjük el, ha ilyen atmoszférát tudunk teremteni, hogy mi az, ami megtörténhet. So I'm thinking of many situations where we see how this is working. Sok olyan szituáció van, amiben láthatjuk, hogy ezek a dolgok hogyan mennek végbe. One situation happened in Colombia. Volt egy szituáció, ami Kolumbiában történt. And Colombia is a place where it's very easy to get kidnapped. Kolumbia egy olyan hely, ahol nagyon könnyen elrabolják az embert. Because there's a custom of kidnapping someone and holding for ransom. Ugye ott nagyon szokás, hogy az embereket elrabolják, és aztán váltságdíjat követelnek. So this one meditator was kidnapped for this purpose. Ez a történet egy olyan valakivel történt, aki meditált, tehát őt is elrabolták ezzel a szándékkal, hogy váltságdíjat követeltek. And so when you're a meditator, what you tend to do is go immediately into deep peace when any drama happens. És ami történik, egy olyan valaki, aki meditációval foglalkozik, egy ilyen drámában rögtön a belső békéjébe visszavonul. So this woman was just extremely quiet and peaceful, having been kidnapped. Ez a hölgy is nagyon nyugodt, extrém módon nyugodt, csendes volt, miközben elrabolták. And just sitting there quietly. És egyszerűen csak ott ült csendesen. So the kidnapper said, "What's wrong with you?" És így a rablója, az elrabolja megkérdezte, hogy van valami baj veled? And she said, "Nothing's wrong." És mondta, hogy nem, semmi gond, semmi baj. And so this created some disturbance for the kidnapper. És ez zavart okozott az elrablójánál, tehát ez a nagy nyugalom.
Because the scene was not going how they expected. Mert a jelenet az nem úgy zajlott, ahogy ők ezt elvárták. And then he said, why are you so peaceful? És kérdezte az elrabló, hogy de miért vagy ennyire nyugodt? Miért vagy ennyire békés? Just I am, I'm okay. És mondta, hogy ez vagyok, én teljesen jól vagyok. And then he said, well, you better go, because I can't deal with this type of kidnapped person. És így szabadon engedtem, mert nem tudott ezzel az egész helyzettel mit kezdeni. So, like that, that's just one, but there's Ez csak so ez egy many, történet, de nagyon sok hasonló történetesemény van. so many stories that we hear from our friends who are also practicing meditation. Of Tehát this sok ilyen type. történetet hallottunk a barátainktól, akik meditációval foglalkoznak. So the thing which you are very able to control is this fear reaction, panic reaction. Amit nagyon könnyű kontrollálni, ez a félelem, a pánik, a szorongás. And so, you see, when there is someone who wants to create a disturbance, they depend on the people getting disturbed. If they don't get disturbed, then there's nothing to do. Ha van valaki, aki kifejezetten zavart akar okozni abban a környezetben, ahol van, de azok az emberek nem válnak zavarodottak, akkor nem tud mit kezdeni. So what it means is this practice of inner calm really makes you powerful, and you decide what's going to happen, not the other way around. Tehát a belső nyugalom úgy működik, hogy olyan erőteljes atmoszférát teremt, hogy mi magunk döntjük el, hogy milyen események következhetnek be. So what we see in this incident is all these governments are saying, oh, we're going to put, 10,000 soldiers to take care of you. Ugye most például mi történik Franciaországban, hogy oké, 10 000 katonát hadba állítunk, hogy megvédjenek benneteket, már ugye a lakosságot. And the meditator says, it's okay, I take care of myself, don't worry. De egy meditáló azt mondja, hogy oké, hát meg én gondoskodom magamról. But you don't give away your power to whoever wants to protect you. Tehát nem adjuk át az erőnket bárkinek, aki egyébként azt mondja, hogy meg akar minket védeni. Because it's a contract. Mert ez egy szerződés. If you're afraid, I'll protect you, but I take away your freedom. Ha félsz, akkor oké, megvédelek téged, de elveszem a szabadságodat. That's not a good deal. Ez nem egy jó üzlet. Yeah? What do you think? Mit gondoltok erről? Your freedom is very important. Mert a szabadság az egy nagyon fontos dolog. So you will give up your power when you are afraid. If you're not afraid, no need to give up your power. Hogyha félünk, akkor adjuk át az erőnket, mert ha nem félünk, akkor nincs értelme átadni az erőt. So this, I think, is a very important part that we have to give attention to for ourselves. Ez egy nagyon fontos dolog, amire figyelmet kell fordítanunk önmagunkban. People easily get angry. Az emberek nagyon könnyedén válnak mérgessé. Someone gets angry with you, usually you get into a conflict. Ha valaki mérges lesz velünk, akkor nagyon könnyedén egy konfliktus helyzetbe kerülünk. Or you get very upset. Vagy felindultak leszünk. But if you're in your inner calm, when someone gets angry with you, you wait till they've finished and then carry on. De ha megőrizzük a belső nyugalmunkat, akkor ha valaki mérgessé válik velünk, akkor egyszerűen csak nyugodtak vagyunk és hagyjuk, hogy várjuk, hogy majd befejezi. Because when you're a detached observer, when somebody's angry, you don't do anything, you don't need to do anything.
Ha elszakadottak, függetlenek vagyunk attól, hogy valaki ideges, akkor nincs szükség arra, hogy bármit is tegyünk. You don't stand in front of them if they're going to throw something at you, you move to the side. Mert nem állunk ott valaki előtt, hogyha az minket kővel dobál, tehát nem maradunk ott, hanem arrébb megyünk. And because you have much more control of the situation, you're not really bothered about it. Mivel sokkal nagyobb kontrollral rendelkezünk a szituáció fölött, ezzel nem is foglalkozunk magával a szituációval. A very nice thing that happens when you practice inner peace, inner calm, and you're in contact with your soul, you're also not afraid of death. Hogyha fenntartjuk a belső békét, a belső nyugalmunkat, és ezt gyakoroljuk, akkor kevésbé fogunk félni a haláltól is. Because sometimes somebody will threaten you with death. Mert néha még valaki akár halálra is ijeszthet minket, vagy fenyegethet a halállal minket. But if you're not afraid of death, it's very difficult for them to do that. De hogyha nem félünk a haláltól, akkor nem tud minket senki azzal fenyegetni. There's a story I can tell you about that. Ezzel kapcsolatban is van egy történet, ezt szeretném most akkor elmesélni. And this is a very old story from many hundreds of years ago in India. Ez egy nagyon régi történet, több száz évre visszanyúlik, és Indiába történt. So it was when the Roman Emperor Alexander the Great wanted to go and conquer India. Ez akkor történt még, amikor Nagy Sándor meg akarta hódítani Indiát is. So he got his armies and they went off towards India to conquer it. Ugye fölállt a nagy hadsereg, és elindultak, hogy meghódítsák Indiát. And someone said to him, okay, you go and conquer India, but be careful of the yogis, they're very powerful. És valaki azt mondta neki, hogy oké, menjél, hódítsd meg Indiát, de legyél nagyon óvatos a jogikkal, mert ők nagyon erőteljesek. So he said, what is this? I don't know what about these yogis. How are they powerful? És mondta, hogy nem ismerem én ezeket a jogikat, hogyan tudnak ők erőteljesek lenni. And so he said, okay, call some yogis to me, let me see their power. És kérte, hogy oké, hívjál el egy-két jogit, hadd nézzem meg, hogy hogyan működik az ő erejük. And of course, his army, their physical power and weapons and all this type of power. Tehát természetesen az ő hadseregének óriási ereje volt, ugye a fegyverek által, fizikális ereje. So when the yogis came, saw a few guys who were thin little fellows. Megérkeztek ezek a jogik, kis vékonykák. And they just had a loincloth around. És csak egy ágyékötő volt rajtuk. No armor, no weapons. Nem volt náluk semmilyen fegyver. So he said, this don't look very powerful to me. Mondta Nagy Sándor, hogy nem nagyon tűnnek ezek olyan erőteljeseknek számomra. So he was a bit arrogant and he said, you know, I don't have to worry about these people. És arrogáns volt, és azt mondta, hogy én ezeknek az embereknek nem kell aggódnom. So then he said, okay, show me your power. És mondta nekik, ezeknek a jogiknak, hogy mutassátok meg az erőtöket. So then the yogis said to him, okay, you build a very big fire and we will show you. És a jogik mondták, hogy oké, akkor csinálj egy nagy tüzet, és majd megmutatjuk. So he built a big fire. He said, okay, let's go. És akkor egy nagy tüzet épített, vagy készítetett Nagy Sándor, és mondta, hogy itt van, akkor mutassátok. So one by one they walked into the fire. És egymás után belesétáltak a tűzbe. And he got shocked. És teljesen sokkot kapott Nagy Sándor. And he turned his army around and went home. És megfordította a hadseregét, és visszament. He said, I can do nothing against people who have no fear of death. És azt mondta, hogy semmit nem tudok az olyan emberekkel kezdeni, akik nem félnek a haláltól. So that is all to do with inner calm. És mindez a belső nyugalomnak volt az eredménye.
So obviously it's very rare that we would experience somebody trying to kill us, right? Természetesen nagyon ritka, hogy azt tapasztaljuk, hogy valaki meg akar minket szándékosan ölni. But it's quite frequent that somebody get angry with you. De viszont ez sokkal gyakrabban megtörténik, hogy valaki mérges velünk. Or somebody threaten you in some way or another. Vagy ilyen vagy olyan módon fenyeget minket. So, but you can use the same principle to ensure that you are the master of the situation. De ugyanilyen módon, ugyanezt a irányvonalat használhatjuk, hogy megtartsuk a belső békünket. Because when you are in inner calm and inner serenity, you are connected with your immortality, your eternity as a soul. A belső nyugalom állapotában összekapcsolódunk a saját halhatatlanságunkkal, örökké valóságunkkal, lélekként. And then you become aware that the physical reality is not the only reality. És tudatába kerülünk annak, hogy a fizikai realitás az nem az egyedüli realitás. So people who are materialist, they say physical reality is everything. Akik materialista gondolkodásúak, azt mondják, hogy a fizikai realitás az egyedüli realitás, nincs más. So they're completely involved in whatever is something you can perceive through your sense organs. Ők csak azzal vannak elfoglalva, amit az érzékszerveken keresztül érzékelnek a világból. But when you practice to go inside and you have access to the inner world, then you're dealing with two realities, not one reality. Ugyanakkor, amikor elérhetőségünk van, és kapcsolatba is kerülünk a belső világunkkal, akkor felismerjük, hogy két realitás van. So then in that case, the material reality is something that is like you can be outside it. És így megértjük, hogy a külső realitás egy olyan dolog, ami kívülről is szemlélhető, tehát kívülről tudjuk nézni. And as soon as you're outside the material reality, it can't influence you. És abban a pillanatban, hogy kívülre kerülünk, nem tud az a dolog többé befolyásolni. And you have this power to go in or come out however you want. Rendelkezünk ezzel az erővel, hogy belépjünk abba a realitásba, amikor akarjuk, és ki tudjunk lépni abból a realitásból, amikor úgy kívánjuk. So this gives you a very special angle or a very special perspective on the events that happen in the world. És ezzel egészen más módon látjuk a történéseket, amik egyébként körülöttünk zajlanak. So in spiritual practice, we always see a situation as something that arises, continues for a while, and then it subsides. Tehát a szellemi látásmóddal úgy látjuk a dolgot, hogy valami elkezdődik, egy ideig fennmarad, és aztán lassan megszűnik. And all the situations that you encounter, if you observe the video of your life, you will see that they are of similar type. És hogyha így nézzük az életünknek a történetét, tehát ezen a film szallagon, akkor azt is láthatjuk, hogy az események ugyanígy zajlanak az életünkben. Minden. And the situations that arise that are difficult for you are directly connected with some or another personal weakness. És azok a dolgok, amik felmerülnek az életünkben, azok valamilyen gyengeségünkkel kapcsolódnak össze, ami ott van bennünk. So the reason they arise is so that you can develop strength in that particular area. És azok az események azért merülnek fel az életünkben, hogy abban a dologban kifejlesszük önmagunkban az erőt. So when a situation arises, it creates stress for you. Ugyanakkor ez a szituáció, amikor felmerül, egy stresszt okoz. So then you observe yourself, how do I respond to these particular stresses?
De ilyenkor kell megfigyelni önmagunkat, hogy hogyan válaszolunk egy ilyen helyzetre. And you have to see which stress makes me anxious or fearful. Meg kell nézni, hogy milyen helyzet tesz idegessé, stresszel telivé, felindultá. And then you can put your finger on it and say, this is where I am weak. És azt mondhatjuk, rámutathatunk arra a dologra, és azt mondhatjuk, hogy igen, ebbe a dologba gyenge vagyok. Then you get an angle on yourself, you become very detached from yourself, and you see yourself as a character in a movie. És ilyenkor fontos, hogy elszakadottan szemléljük önmagunkat úgy, mint egy karaktert ebben a játékfilmben. So you have your movie of your day, you're looking at it from your inner world in a very objective way. Tehát látjuk a saját történetünknek a filmjét, és kívülről szemléljük nagyon objektív módon. So then you see yourself exactly as you are. Pontosan objektivitással, ugyanúgy láthatjuk önmagunkat olyannak, amilyenek valójában vagyunk. And you see what you do and how you do and where you make mistakes. Láthatjuk, hogy hol vagyunk, mit teszünk, hol követünk el hibákat. And then you can adjust your performance in your mind. És ezáltal tudunk alkalmazkodni a helyzetekhez a tudaton keresztül. So, you look at yourself from the whole day, and in your mind you make an evaluation. In this situation it would be better to be firm. In that situation it would be better to be detached. You adjust your performance in your mind. Tehát látva önmagunkat, mondhatjuk önmagunknak, hogy ebben a helyzetben nekem határozottabbnak kellene lennem, ebben a helyzetben függetlenebbnek kellene lennem, és így tudjuk önmagunkat igazítani az eseményekhez. Tehát, hogy olyan kell megfelelőképpen viselkedni. And spiritual practice also tells us you are an actor. Szellemi tanulmány ezt is elmondja nekünk, hogy mindannyian színészek vagyunk. So then you become like the director and you see yourself as the actor from two selves. Tehát olyan, mintha két énünk lenne, az egyik, ami irányítja, vagy rendezi a történéseket, és a másik pedig a színész, aki eljátsza a szerepet. So then you see, yeah, okay, in this situation, I don't have to make all that mistake. I could do this, I could do this, it would be better. Tehát láthatjuk magunkat kívülről úgy, hogy igen, ebben az eseményben nekem nem kell hibákat elkövetnem, hanem tehetem ezt, vagy azt, vagy egy másik dolgot. Time to time, almost the same situation comes again. Időről időre szinte ugyanazok az események történnek az életünkben. And when that situation comes, you know in advance, oh, it's coming. És amikor felmerül az a szituáció, akkor tudhatjuk előre, hogy most megint azért jött, mert. So then, you get ready. És így készen állunk arra az eseményre, arra a történésre. And when you're specially ready, the situation comes, you know how to act. You don't react, you act. És hogyha különösen fel vagyunk készülve, akkor tudjuk, hogy hogyan cselekedjünk. Nem reagálunk, hanem cselekszünk. So your starting place is inner calm. Tehát a kiinduló pont, a belső nyugalmunk. See the situation coming. Látjuk, hogy a szituáció közeledik. You go into it, belekerülünk abba a szituációba, clearly knowing how you will perform. De pontosan tudjuk, hogy mi hogyan kell cselekednünk, hogyan kell játszanunk abban az eseményben. And then you observe, see, is it successful? És utána megnézzük, hogy mennyire voltunk sikeresek. And then when it's over, you again go back and look at it. How did this situation play this time? És amikor túl vagyunk az eseményen, akkor megnézzük, hogy hogyan is történt az esemény, hogyan zajlott az esemény.
So this gives you a lot of power where previously you were a victim of circumstances. Ez nagyon sok erőt ad, miközben korábban lehet, hogy úgy gondoltuk, hogy ezekben az eseményekben áldozatok voltunk. So do you like this method? Tetszik ez a módszer? So you can experiment with it. Akkor ezzel kísérletezzetek. But in order to be successful, you have to practice to be in inner calm. De ahhoz, hogy ezt tudjátok gyakorolni, először is meg kell teremteni a belső nyugalom állapotát. So we'll do a little experiment now, is that good? Tehát egy kis kísérletet fogunk most végezni, rövid. So it's very simple. Nagyon egyszerű. I'm going to turn down the lights so you can see this little point of light more easily. Tehát amikor leoltjuk a fényt, akkor még tisztában látható ez a fénypont mögöttünk. And so you focus on that point of light and that will keep you steady and stable. Fókuszáljatok erre a fénypontra, és ez segít abban, hogy stabilak maradjatok. And while your eyes are focused on the point of light, miközben a szemetek erre a pontra fókuszál, you make yourself feel that you are on the inside of your head. Érezzétek, hogy a saját fejetekben vagytok, belül a fejetekben. So you're looking at that point of light from the inside, behind your eyes. És nézzétek önmagatokat a szemetek mögött. And you yourself are like a point of light. Ti magatok is olyanok vagytok, mint egy fénypont. Your eyes are like camera. És a szemek olyanok, mint egy kamera. So the inner self sees a point through the eyes. Így a belső szemünk egy pontot lát. And this exercise will make you concentrated. Ez a gyakorlat az, ami segít a koncentráltságban. And then focus your attention on that inner being of light. Aztán fókuszáljátok a figyelmet arra a belső lényre, a fénypontra. And you can feel the inner world and the outer world. Érzitek a belső világot és a külvilágot. You are on the inside, bent vagytok, observing the outside. Miközben megfigyelitek a külvilágot. And you are detached. És elszakadottak, függetlenek vagytok. Whatever happens on the outside, you are on the inside. Bármi történjen a külvilágban, ti bent vagytok a belső világotokban. The outside is very active, and the inside is quiet. A külvilág nagyon aktív, míg a belső világ az nagyon csendes. You tell yourself, I am a silent, peaceful being of light. Azt mondjátok önmagatoknak, hogy én egy csendes, békés lény vagyok. Observing scenes in the material world. Szemlélem az eseményeket, amik az anyagi világban zajlanak. In this way you learn to be detached. Így módon megtanuljátok a függetlenséget. Now with your ears, you are on the inside, hearing sound through your ears. A fülekkel halljátok a belső világnak a hangjait. So on the inside you are silent and you hear sound through your ears.
A belső világ az csendes, de a fületekkel halljátok a hangot. Now your skin. A bőr. You can feel the temperature of the room through your skin. A bőrön keresztül érzékelitek a teremnek a hőmérsékletét. But you yourself are independent of the temperature. De ti magatok teljesen függetlenek vagytok a hőmérséklettől. You're breathing air through your nose. Az orrotokon keresztül veszitek a levegőt. So the air is going into your lungs and out again. A levegő beáramlik a tüdőbe, és onnan kifele áramlik. To maintain your body. Azért, hogy fenntartsa a testet. But you yourself are separate from your De body. ti magatok különállók vagytok a testtől. You're a being, and your body is an instrument. Ti vagytok a lény, és a test az eszköz. Your body makes it possible for you to experience the material world. Az eszköz, a test teszi lehetővé, hogy meg tudjátok tapasztalni az anyagi világot. But you yourself are a spiritual being. De ti magatok szellemi lények vagytok. So when you are turned within, you can feel this more easily. Amikor befele fordultok, ezt könnyebb megtapasztalni. And experience that you are peaceful, silent, focused. Tapasztaljátok meg, hogy fókuszáltak, csendesek, békések vagytok. And then let yourself come back to the everyday reality. És aztán engedjétek meg önmagatoknak, hogy visszatérjetek a mindennapi realitásba. So you see, it's a very simple thing. Tehát ez, látjátok, nagyon egyszerű ez a dolog. Of course, there are many levels of meditation. Természetesen a meditációnak nagyon sok szintje van, But this is a very good first step to go within, be within, and perceive the outer world through your sense organs. de ez egy nagyon jó módszer bent a belső világunkban lenni, aztán kilépni a külvilágba, és érzékelni az érzékszerveken keresztül a világot. Then you realize there's I and there's my body. És így felismerhetjük, hogy igen, ott vagyok én, és ez pedig az én testem. You make that separation. What is me and what is this? A két dolgot különállóként kezeljük, hogy ki az, aki én vagyok, és mi ez a test. So when you go from here, you should experiment with that. You're walking along, I, the soul, am walking along through this body. Tehát amikor elmentek, ezzel kísérletezzetek, hogy én a lélek, aki a testével megy, sétál. I am making this body walk. Én vagyok az, aki ezt a testet arra késztetem, hogy menjen, sétáljon. I'm walking along in the material world. Keresztül sétálok ezen az anyagi világon, But I myself am in my inner world. de én magam belső világomban vagyok. Feel that separation. This is a good first step. Tehát érezzétek ezt a különbséget, ez az első lépés, amit meg kell tenni. And the essential quality of the soul is to be calm, to be peaceful, to be still. A léleknek a leglényegesebb tulajdonsága az, hogy békében van, hogy nyugalomban van, csendben van. And then the world outside is with sound and action. És a külvilág pedig a cselekedetek és a hangvilága. Like a 3D film. Ez olyan, mint egy 3D film.
Have you seen 3D film? Valaki látott már ilyen filmet? 3D-s filmet? No. Yeah, they know it's all the fashion to have 3D film. So they give you special glasses and then you can see the 3 dimensions. Ugye, amikor ilyen különleges szemüveget kell felvenni, hogy lássuk a filmet, és látjuk a különböző dimenziókat. So it looks real, but you know it's not, it's an illusion. Bár azt gondoljuk, vagy látjuk, amit látunk, de tudjuk, hogy ez egy illúzió. So the world that we live in is similar. A világ, amiben élünk, hasonló. So you practice. Tehát ezt gyakoroljátok, különállónak lenni. Come into a situation. A szituációtól belépni a szituációba, aztán onnan visszahúzni önmagunkat. This is homework. Ez a házi feladat ma este. Okay, so thank you very much. I don't know if you